Irodalmi rendezvényen vagyunk, kezdődik a könyvhét, és hát könyvekkel érkeztek a művész kollégák. És amikor irodalomról, kultúráról, művészetről beszélünk, nem szabad elfelejtenünk azt, hogy ha bár nagyon sokszor egy-egy művészi alkotás, egy-egy kulturális teljesítmény az egyéni művészi talentumból jön létre, de igazából a kultúra, illetve ezek az alkotások akkor nyerik el értelmüket, amikor eljutnak a közönséghez, illetve amikor a közönségben közösségre is találnak, adott esetben közösségformáló erőt is tudnak képviselni. Mert tudjuk, hogy a kultúra közösségképző erő. Közösségképző erő nemzeti szinten, és ez a nemzeti szint egy nemzet kultúrája, egy közösségképző erő miből is állhat. Sok-sok olyan kezdeményezésből, sok-sok olyan művészi, helyi teljesítményből, amely eljut az emberekhez, ott megméretődik, megfürdik a közönségben, jelent a közönségnek valamit, hat vissza a művészre. És így sok ilyenből áll össze egy nagy nemzeti kultúra, sok ilyen ügy, kulturális aktivitás teszi igazán működővé, lélegzővé a nemzeti kultúrákat, és érvényessé. Ugyanakkor azt is tudjuk, hogy vannak olyan művészi teljesítmények, amelyek nem egyéni művészi talentum alapján jönnek létre, hanem sokszor közösségi alkotás révén. Ha csak a színházra gondolunk is, egy színházi előadás megvalósulására, már is látjuk, hogy egyrészt számtalan művészi ág kapcsolódik benne össze, a képzőművészet, a zene, az irodalom, maga a színjátszás. És maga a produkció, ami létrejön, tényleg egy közösségi munka eredmény. Tehát amikor arról beszélünk, hogy a kultúra közösségképző erő, akkor az maga a művészi teljesítmény létrejöttekor is egy érvényes gondolat, és a tekintetben is, ahogy hat. Én úgy hiszem, hogy a mai magyar kultúra és a mai magyar kultúrpolitika nagyon fontos része kell, hogy legyen, hogy észrevegyük azt, hogy a kultúra, mint közösségképző erő, akár csak ebben a két tekintetben is, milyen lehetőségekkel rendelkezik. Mert mi lehet a teendő, mi a dolog, mit kell tennie egy kultúrpolitikának. Nyilván rendbe kell rakni a működési módokat, hogyha nem érvényesen, nem az időnek megfelelően, nem a kornak megfelelően működnek az intézményei. Én azt hiszem, hogy az utóbbi években túl lettünk ezeken a folyamatokon, olyan új kulturális intézményhálózat, új szerkezet alakult ki, amely finomhangolása kell, hogy folyjék most, illetve a támogatási rendszerek új működési módhoz való igazítása. Ezt tesszük. És ez konkrétan sosem lesz vége, mert nagyon fontos, hogy az állam a helyi közösségekkel együttműködve mindig adja meg a lehetőséget, a segítséget, a támogatást a kulturális aktivitásokhoz, akár szabályzókkal, akár konkrét pénzügyi támogatással. És ez egy fontos része a kultúrpolitikának, kulturális igazgatásnak. De amiben igazán tartalék van, ez a közösségek, a kulturális közösségek együttműködése, a kultúra közösségekben való megjelenése. És én nagyon-nagyon örülök és nagyon büszke vagyok arra, hogy ilyen típusú kezdeményezéseket is indítottunk, mert Debrecenben indítottunk ilyeneket, és úgy hiszem, hogy nagyon fontos feladata a kultúrpolitikának a következő években, hogy mindezt ösztönözze. Mire gondolok? Arra gondolok, hogy Magyarországon az imént említett művészeti, kulturális produkció, teljesítmények létrejönnek sok-sok városban, sok-sok helyen. Ezek ott hatnak, és nagyon sokszor csak ott érvényesek, de nagyon sokszor nagyon fontos az, hogy máshol is megmérettessen. Nagyon fontos az, hogy ha Debrecenben van egy művészi csoport, az esetleg meg tudja mutatni magát, ne csak itthon az Övényél és itt lépjen föl, hanem egy másik városban, meg egy harmadikban. És akkor most még a nemzetközi összefüggésekről nem beszéltem. Sok-sok olyan területen része van a kultúrának, ahol ez nagyon, nagyon fontos dolog. Ha önmagában a képzőművészetre gondolok, akkor pedig már rögtön túl is lépünk ezen, és tudjuk, hogy milyen érvényeset alkotott Debrecen a modern létrehozásával, és e tekintetben is művészi közösségek itteni bemutatkozásával milyen jól hozza és viszi a kultúra erejének a hírét az országban, vagy nemzetközileg is. Szóval elindítottunk olyan ügyeket, olyan kapcsolatokat az imént említett helyben létrejött művészi kulturális teljesítmények cseréjével, amelyek a modellként is mutatnak, és a következő években jelentős vagy jelentősebb központi kormányzati támogatást is fognak kapni, külön kisebb alapok, pályázati alapok segítségével. És ez az első ilyen kezdeményezés, az Debrecen és Balatonfüred között volt,
amikor is elindítottuk a két település kulturális közösségei közötti együttműködést. Ez folytatódott Kecskeméttel, és kiegészült utána még nagyon sokakkal, számtalan jó példát tudnánk mondani, és itt van most az egyik. Most éppen, de ez nyilván nem véletlen, Balatonfüred, Debrecen, Kecskemét tekintetében. Mert ez az, amikor van egy város, ahol van egy irodalmi műhely, mint tudjuk, az irodalomban nagyon fontos a műhelyképző idea, és nagyon fontos az, hogy Magyarországon folyóiratok működnek még, és a folyóiratok műhely is értelmezhető közössége. Szóval van Debrecenben ilyen, van Kecskeméten is ilyen, és van Balatonfüreden is. És ők tudtak egymásról, közös akcióik is nyilván voltak a tekintetben, hogy megjelent az Alföldben valaki Kecskemétről, vagy a forrásban Debrecenből, vagy a Tempervölgyben voltak olyan válogatások, amelyek akár kecskeméti művészek írásai voltak, de az, hogy egyben is készül egy gondolat köré egy anyag, az pontosan ennek a kulturális közösségek együttműködése alapgondolatnak köszönhető. Na hát ennek örülök én nagyon, és ajánlom mindnyájuk figyelmébe azt, hogy a kultúrának igenis van ereje, mégpedig ebben az együttműködésben későbben is nagyon nagy fantázia van, és az ilyen típusú kezdeményezések azok, amelyek értéket képviselnek, és ezért a jövőben a